Üdvözöllek, én Gorda Miklós vagyok, és örülök, hogy a kérdőím végén feltett kérdésre, hogy szeretnél-e még erről további információt, amiről itt a kérdőívben szó volt, úgy döntöttél, hogy igen. Nos, nagyon rövid leszek, és én azt gondolom, hogy ha még ezután is úgy gondolod, hogy szeretnél erről még tovább tájékozódni, akkor át tudok neked küldeni egy hosszabb videót, vagy pedig én, amit inkább javasolnék, hogy szakítsunk rá egy ilyen negyedórányi időt, és akár Messengeren, akár Viberen, vagy nem tudom, hogy neked milyen fórumod van, azon tudjunk egy kicsit erről beszélni. Most egy pár dolgot mindenképp szeretnék azért erről elmondani, hiszen én azt gondolom, hogy senkinek sem mindegy az, hogy főleg ebbe az inflációs időszakban, ahol már most a kormány is termékek árát csökkenti, hogy mennyit költ el a boltba olyan jellegű bevásárlásokra, amit úgy nevezünk, hogy így termékek. Most szeretném azért azt elmondani, hogy ez nem egy ilyen tegnap kitalált dolog. Mi a párommal közel 15 éve vásárolunk ezen a rendszeren keresztül, és nagyon meg vagyunk vele elégedve. Mi lehet ebből neked fontos? Hát nyilván a legfontosabb része az, hogy hogyan tudod igazából olcsóbbá tenni a háztartásodat, mert nem gondolom, főleg, hogyha esetleg egy 4 tagú családról beszélünk, hogy mennyit költenek havonta. Na most itt arról van szó, hogy az internet segítségével mi össze tudunk téged kötni egy gyártó céggel, és közvetlenül a gyártó cégtől tudod a bevásárlásaidat megcsinálni, amit egyébként havi szinten elmennél, és egyéb más helyeken megteszel. Miért lehet ez jó neked? Hát azért, mert kikerülöd azokat az árréseket, amiket a gyártó cégtől a kiskereskedelmi egységekig gyakorlatilag rápakolnak a kiskereskedők, úgyhogy itt minimum 20%-kal tudsz közvetlenül olcsóbban vásárolni a te saját áruházadból. Mi nagyon fontos még itt? Hát az, hogy azt nem tudom, hogy neked mennyire fontos a környezetvédelem, hogy mennyire számít az neked, hogy mekkora ökológiai lábnyomot hagyunk hátra a gyerekeinknek, leszármazottainknak. Itt olyan jellegű termékeket fogsz tudni vásárolni, amik 100%-osan környezetbarátok, és 100%-osan mondjuk lebomlanak a környezetben. Mi, ami még ebből nagyon fontos lehet számodra, és sehol máshol ilyet gyakorlatilag nem lehet tapasztalni, itt lehetőséged van ezt kipróbálni. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy minden egyes termékre és magára mondjuk a rendszerre vonatkozik 90 nap 100%-os pénzvisszavásárlási garancia, ami annyit tesz, hogy ha itt bármit veszel ezen a rendszeren keresztül a gyártó cégektől, a gyártó garantálja azt, hogy neked, hogyha használod a terméket és kipróbálod és nem tetszik, és bármilyen jellegű problémád van vele, az 90 napon belül neked, és akár az egész rendszert visszaküldesz bármit, azt neked 100%-os a vételáron, tehát nem annak arányában, hogy mit tudom, most használsz egy fogkrémet, és akkor a fele elfogyott, és csak a felét fogja visszatéríteni. Ha nem tetszik, visszaküldöd bármit, és azt neked a 100%-os vételáron vissza fogja téríteni neked. Én azt gondolom, hogy senki nem rendelkezik ilyen garanciákkal, sehol nincs lehetőséged arra, hogyha használsz valamit és nem jó, visszaviszed, és mindenféle különös indok nélkül visszaadják a pénzedet. Ilyet nem nagyon tapasztaltam még sehol. Ezek lennének a főbb tényezők, úgyhogy ha érdekes lehet számodra, hogy ezt hogyan tudod megtenni, akkor, mint az előzőekben is említettem, figyelj, mindenképp akár kérj erről akkor egy hosszabb videót, de amit inkább javasolnék, és inkább preferálnék, és a te szempontodból is ez lenne a legrövidebb megoldás, hogy üljünk le egy negyed órára, körülbelül ennyi idő alatt, ha van kérdésed, és már pedig az embereknek szokott lenni kérdése, ezeket én inkább meg fogom tudni neked válaszolni, és utána a kellő információk birtokában sokkal jobb döntést fogsz tudni hozni erről, hogy miért lenne neked ez jó, vagy esetleg
amit én még eddig nem tapasztaltam, hogy milyen hátránya lehet a te szempontodból. Örülök, hogy végignézted ezt a rövid videót, és találkozzunk vagy a internet másik oldalán, vagy akkor, ha úgy gondolod, akkor átküldök neked erről egy hosszabb léptékű videót.